Pater úr is, batatjuk neki. Most ezek már gyorsadások lesznek. Igen, ez most nem lesz szarakodás. Kész. Még el se kezdtük, de már kész. Kevesebbet kell. A mai adásban egy Opel Fronterával fogunk kezdeni, ami egy hibrid, 145 lovas, 24 lovas az elektromos motorja. Ennyi. És akkor sorsoljunk, én nyertem, mehetek. Kész. Remélem ezt volna már bevártan. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Ahogy János felkonfiából is hallhattátok, egy Opel Frontera új autó van a vendégségben itt nálunk. Melyik az? Ez biztos nem. Úgy mondanám, hogy a zöld, és ha Janit kérdezed, akkor bármelyik lehet az, hiszen ellene pedig egy M4-es fog jönni, egy kabrió változatban. M4S. Itt már elvágtuk az adást, és kaptok egy kis reklámot, megnyugtatom őket, és kezdünk rögtön. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. János Frontera, újra egy név, ugye már a mai forgatási napon volt egy olyan név, amit visszahozott a Ford a Capri szintjén, azt sem kellett volna. Itt talán van esélyem, hogy ezt érdemes volt visszahozni, ezt a nevet, mert hogy nem azért, mert az Opel szeretne piacot szerezni azzal, hogy egy olcsó autót próbál árulni. Aztán meglátjuk, hogy ez mire képes, vagy mit hoz. Hát ugye ez a Frontera régen egy terepjáró volt, vagy talán még, ha nagyon ráerőltetjük, akkor egy SUV-nek is mondhatjuk. Terepjáró volt. Igen, azért, de hogy akkor jöttek be ez a... Terepjáró volt. Igen, hogy már SUV-nak, csak na mindegy, tehát terepjáró volt. Annó még Gába Batán mesélte is, hogy ők is építettek egy Fronterával egy nagyon komolyat. Neked is van vele Én utófutó voltam vele még először Kisbérrel, amikor először csinálták Ferjánsz Attila meg anyámék a Kisbért, és akkor még kezdő sofőrként, már akkor is nagy volt a cerka, és akkor össze kellett gyűjtenem a menetleveleket, és ezért a mezőny végén végig kellett menni, és hántán élethalálba a tesztautóval. Fú, na mindegy, hagyjuk. Szóval olyan szempontból talán még logikus, hogy ez meg ugye egy ilyen mini SUV, tehát hogy legalább nem egy sportkocsi nevet adtak neki. Nem biztos, hogy a mai fiatalságnak mond már igen, valamit a mondtaként szarul láttam. Igen, egyébként a Fordos logika alapján ez mondta lenne. Tényleg, igen. De nem tudom, hogy egy mai fiatalnak mennyit mondasz, hogy Frontera, mert szerintem a saját korában sem volt egy igen. ismert... Tehát, ha azt mondod, hogy Pajero vagy Land Cruiser, arra az emberek, hogy aha, igen, de a Frontera az úgy nem annyira. Hát de ettől függetlenül... Opel nem adhatja azt, hogy Land Cruiser. Nem, csak azt furcsálom az egész választásban, hogy volt Crossland meg Grandland, a Grandland megmaradt, a Crossland helyett meg ő lett. Tehát igazából egy Crossland utód. Tegyük hozzá nagyon-nagyon a szívünkre téve a kezünket, hogy a Crossland egy csúnya szörny volt. Ahhoz képest ez egy jó irány talán számomra. Igen? Nem tudom, nekem, hát annál ne haragudj, annál minden szebb. Igen? Igen. A fehér fenit ne nézd, az igen, egy extra. Arra emberek pénzt költenek. Szép. Na figyelj, ami viszont a tetőhöz. Ezen billenjünk át, viszont szerintem marha jó az ára, nem csak ennek, hanem van belőle teljesen elektromos is. Ugye 8-tól elérhető már ez a... Ugye kétfajta hibrid van, mind a kettő 1.2-es turbo, csak az egyikben a 136 lovas az elektromos rész, az erősebb, és van, amiben csak 100. És mind a kettőhez jön egy 21 lovas elektromos rész. Mármint a benzin. A benzin, igen, az eleje az benzines volt, igen, együtt volt. Igen, és akkor az összteljesítmény az vagy 110 lóerő, vagy 145, most természetesen 145-ösen megyünk, igen. Azt mondja, természetesen, nagy képűzik, érted? Na, de szóval nem ez a 8 millió cserében, mert ugye ez az erősebb kivitel, de az ez 10-en belül van, igen. Tehát, hogy szerintem az is egy manapság már, hogy 10-en belül van egy SUV, ami egyébként tök értelmes méretű, az szerintem nagyon nagy dolog. És akkor mehetünk. Nyomjuk neki, mert egyébként időnk, mint a tenger, de nem. És János dönt. Megyek is. Menjél is. Egy gyors melegítő, és gyanítom, sok kört nem akarsz vele menni. Goodyear minőségű gumi van rajta, Efficient Grip 2 névre hallgat. Efficient az itt fontos. Most halál komolyan mondom, hogy a fehér tető fehér felnivel az egy extra, mert alapvetően ugyanilyen felnivel jön feketével vagy ezüsttel. Én ezt a fehéret nem kérném, de ez az én véleményem. Viszont ami tök jó, hogy már ebből is olyan ülés van, hogy tart oldalt. AGR-es, persze. Tök jó. Igen. És elmondom neked, hogy mögötted tudod mekkora hely van? Azt mondtam, hogy értelmes méretű. Lehet, mert marha nagy a tengelytáv. Ennek mi a konkurenciája?
Hát azt mondják, hogy Dacia, Vitara, Duster, S-Cross, és hát egyébként minden márkának van ilyen méretű SUV-ja, de hogy a budget verzió miatt azt mondják, hogy igazániból ez a Na csak hogy kell ránézni? Hát figyelj, de a Dustert már hasonló árba kapsz. Azért igen, mondom, igen, hogy tudom, igen. tudom. Volt időszak, amikor az Opel Frontera név hallatán sosem gondoltunk volna arra, hogy fel kell menni vele egy versenypályára, hiszen a modell a 90-es években egy aránylag népszerű, de izzig-vérig terepjáró volt. Sőt, egészen őszintén ez nem is egy Opel volt, hanem egy Isuzu MU néven forgalmazott modelljének kicsit átszabott változata, amely Opel vagy Vauxhall Fronteraként volt kapható Európában. A 90-es évek végén azonban ez a modell megszűnt, bár Isuzuként még egy darabig árulták, semmi jele nem volt annak, hogy a Frontera valaha is visszatér. Az eredeti terepjáró nem is kapott örököst, viszont a Stellantis érában az Opel visszahozta a modellnevet, méghozzá egy kis crossoverként, egészen pontosan egy B-SUV formában. A Frontera legfőbb különlegessége az olcsó ár, de az is érdekes, hogy a kis hibrid motorok mellett teljesen elektromos kivitelben is elérhető. Egyik motorizáltság sem arról híres, hogy kirántaná alólunk az aszfaltot, de azért az 1400 kg alatti tömegével a 145 lovas hibrid keleken 9 másodperc alatt eléri a 100-as tempót. Utcára pont elég, mondhatnánk, de vajon a futóműve mennyire jó? Erre lettünk volna kíváncsiak, de Bézének sikerült egy Arctis fehér dizájn csomagos autót hoznia, ami 16 szolos kerekeivel ugyan a rossz magyar utakra kiváló választás, de a versenypályán egy GS kivitel sokkal jobb lett volna. Nyilván, amikor ezt forgatjuk, ugye nyáron, akkor ez még nagyon nagy újdonság, még alig látsz az utcákon. Mire lemegy, addigra már lehet, hogy lesz. Ellepik. Figyelj, lássuk be, hogy tényleg, ahogy mondtam, az Opel ezzel piacot akar szerezni, mert lássuk be, hogy amikor egy Astráljuk is 18 millió forint környékén futkározik, igen, akkor muszáj valamit adni. Örület, hogy 10 millió alatt már nincsen autó. Hát azt nagyítóval kell a piacon keresni. Igen, ráadásul értelmes méretű. Az meg a másik, hogy ez nem egy izé... Nem, amiben cikkpőkanállal. Szokták mondani, hogy az egyik legolcsóbb autó Mitsubishi Space Star. Hát én értem, hát ez a szék nagyobb more. Hát, szóval, tehát autóról beszélgessünk, igen. Tehát amiben 4 ember befér, vagy egy táska. Vagy a kettőnek valamilyen permutációja. Na mindegy, meglátjuk. Azért az 1.2 145 lóerőtől olyan életveszélyeset nem kell várni, de kíváncsi. Volt ugye még régen Vitarából ilyen. Volt 1.6-os kupánk is, szívó, meg volt azért... szívó kupán, hát szerintem abba be lehet nevezni. Meg volt 1.2 turbo kupa is. Abszolút. Le is megyek azért ide kicsit lejjebb. Ezeket már elfelejtettük, ez még előző évtizedben volt szerintem. Meg ráadásul nagy méreteket kell néznem hozzá. 51-et, tehát az még a térigumis Vitara, ami egyébként olyan jót ment, hogy sose bírtuk megközelíteni. Igen. Nem, ez ilyen 53 körül. Hát 53-54 inkább, igen. Ugye 53 fél volt annó az SUV időnk, az, amit azóta már nagyon sokszor... SUV, igen. De azt már azon nagyon sokszor megdöntöttük, nyilván azóta már. Hát majd megkeressük, hogy ez hova elég. Figyelj, 130 lóerővel annó a Tonálém tudott 53 348-at. Igen, de az kicsit kisebb volt, mint ez. Igen, de hát de teljesítményileg igen, közel hasonló. ez. Igen, ez igaz. Igen, az mondjuk egy jó target lehet. Én nem gondolom, hogy azt meg fogja ugrani, szerintem annál lassabbnak kéne lenni. Azt mondod? Igen, azért az egy jó kis feszes autó volt, abban a motor volt nagyon gyenge. Féket meg a futóművet, csak nem ment előre. Igen, de hát... Hát de most, ha ez véletlenül megy előre, valamennyire. Jó. Én azt nem vagyok benne biztos, hogy ez sokkal nagyobb atomvillanás lesz. Majd csak figyeld ki. Jó. 1 percet kell várjál, jó. Másfelet. Bár a villantás rajta van, tehát... Ugye? Kérlek szépen, volt egy 45-ös gyorsulása, azt mondjuk azért nem raknám ki az ablakba még. Azért mondtam, hogy azért... Nyugtával dicsérj. Ebbe kibírnád a gyorsulást. Én bármiben. Én nem a János vagyok, akinek kimegy a vér az arcáról. Ott miért nem nyomja a gázt az egyenesbe? Ne dumáljál, ugyanúgy megy, mint tegnap a Lada, vagy múlt héten. Csak úgy ráfordult és megtisztelte, úgy nézem. Mint mikor a repülő ráfordul, csak nem a kifutóra, hanem még a gurulópályára. Majd csak figyeld ki az eredményt. Jó, figyelek. Nézd a kasznidőlést például, alig dől. Jó. Fékezget neki, valamit még le kell majd kapcsolni, meg kijárati éven fékezgetett.
Vagy ha János rugdossa a pedált, az baj. 89-el átment, azért az figyelj. az valami. A 204 lovas LV3 ment 95-tel. Akkor annál lassabb lesz. Én drukkolok. Lassabb van, ez már nem jövő idő. Lassan lesz, de figyeld ki. Másodikra bátrabban jön az egyenesben, nézd meg. Látom, itt már elmeri nyomni neki. Sikán nem akadály. Nagyon jó feszes a futómű. És nagyon bátran lehet használni a rázót, mert balonos a gumi. Félre ne értsd, én is örülök, hogy kaptunk az Opeltől autót, Ennyi. de Most, de megint villogtat kifele. igen, az mondjuk nem annyira jó. Igen, az még azért valamit, még bojtoljunk már ki belőle. Mi ez, van velünk egy kutya? Vagy 3? Na, nézzük. 53,679. Na. 1 perc 42,512. És hol van a tonále? 3.48, tehát arra 3 tizedre azért ne nagyon verd magadat. Annyival lassabb, nem? Hát Már annyival mindjárt. lassabb. Igen. Jó. Na, jó, hát de... Jó. De nem rossz, egyáltalán. Na. Nem rossz. Na. Például Ausztrál TCE 160. Megkapta magáét. Tessék, keresek még mögötte izét neked, tessék. keressél. Nincs bejelölve még sajnos ezében, megnézem a márkába. Ez nincs meg az összes autó. Azt mondom, kizárt, hogy csak ennyi Opelünk Nem, volt. egyelőre azt tudom mondani, hogy az Ausztrál TCE az már nagyon nagy bajban van. Régi Zafira OPC, Space Star, ami még ilyen... Hát figyelj, eddigi leggyorsabb Frontera. Például. Ezt is kiemelheted. Mokka, tessék, Na, csak márkán belül 54 fél. Kapott majdnem egy másodpercet. vagy nézd, van egy Evo 6 TME. Tényleg, 50... Renault Arcana, megkapta 55-1. Tessék, Seat Alhambra, diktálja még? Hyundai Tucson, 1.7D. Sandero Stepway, Sandero Stepway. az is kap egy János, másodpercet. azt kell mondanom, hogy a tonálémat néztem ki ellenfélnek, annál 3 tizeddel lassabb, de nagyon sok minden ilyen SUV-t megver. 53-679. Én próbálom védeni, ez meg itt szurkálódik állandóan. Ez olyan jó volt, nem tudom, kell-e, hogy menjek. Menjél már! 53. Annyi, hogy semmit nem tudtam benne kikapcsolni. Azt láttuk, mert még kifele is fékezett. Igen. Na mi van, te itt belenőttél? Az Ausztrál 160 lovas TC-et, azt megveri egy körön és 2 körön ezredekre vannak egymástól. Hát például. Könnyű. És emiatt Alig van kasznidőlés. igen, egyébként nem dőlönget. Ami van dőlés, az inkább az, hogy ez a mai világban már vállalhatatlan magas oldalfalú gumi. Ez Cserébe úgy tudtál átmenni a Várjál már, rázókon. Bézi, lehet, hogy ez is aktív rájdos? Mert? Hát, hogy nincs benne kasznidőlés, Igen. nem? Ez hülye. Kérlek szépen, Hyundai Santa Fe van előtte pár ezreddel, ha már csak így SUV-ba gondolkozom. Santa Fe. Igen. Azt. 2 feles Kuga, 1,5 tized. CX-5. Volt az 53-4, amikor tudod, mindennel annyit mentünk ilyen SUV-kkal. CX-5, CX-3, minden, Outlander. Attól 2 tizedre vagyunk elmaradva. Miközben ugye a motorerő az kb. Hát azt nem hoztuk magunkkal. Igen. Tehát, hogy azért ez egyáltalán rossz. Mondom, Főleg nagyon így, hogy még fékezgetés. Igen, Tehát, hogy igen. nem hagy gyorsan Tehát, menni. hogy nincs benne olyan opció, hogy ezt így kikapcsold. Furcsa egyébként az egész kombó, mert úgy mikor elindul, így rajtból, úgy azt érzed, mintha erősebb lenne, majd után kiderül, hogy mégse. Aha. Tényleg mindenen át tudsz menni, és kizökkenthetetlen a egyensúlyából, de Hát cserébe azt a meg... sikánon láttam, hogy Igen, no limit. de cserébe meg ugye nagyon furcsa, hogy ezen az oldalfalon így össze-vissza nyeklik-nyaklik. Tehát, hogy nem ezzel a felszereltséggel, hanem ami alacsonyabb oldalfal és sportosabb gumival, szerintem ez még 1-2 másodperc. Hát ugye a GS felszereltséghez már 17-es és könnyű fényfelni van. Na, Tehát azzal mondom, már hogy lehet, azzal hogy valószínűleg akkor- még jobbat megy, ami érződik a kanyaron, hogy nagyon könnyű. Aha. Ugye ez az is segít, hogy gyakorlatilag pici benne a motor is még, Igen. de hogy tényleg egy ilyen nagyon kis kellemes. Továbbra És- is az ára a legjobb szerintem, de Nyilván, és egyébként az mennyit segít, hogy a tengelytávja, amitől ugye a helykínálat is viszonylag jó benne, hogy az mondjuk így a körön valamit hozzátesz, vagy nem szerintem érezted? egy gyors pályán hozzátenne. Itt szerintem a kis rövid tengelytávokkal lehet nagyon jót menni.
47, kicsit jobban gyorsult, mint te. Mert te 45-ben voltál csak. Pedig lepadlott. Bátortalan vagy? Nem mered nyomni? Nem, ha valószínűleg nekem még hideg volt a gumi, neki meg már megmelegedett. Hideg volt a pedál, fiam, az. Vállad hogy van? Rosszul. Hát, éreztem én, hogy ez a ladázás, ez nem fog segíteni. Hát, orvos azt mondta, hogy a mai nap eldől, hogy kell-e műteni, vagy nem. Az egyébként tök izgalmas, hogy átmentek erőből a sikánon, és nincs pattogás utána. Egy icipicit belepumpál a hátulja, majd nézd meg. Tehát de nem olyan életveszély. Nem, de hogy az kettőt rugózik egy helyet. Most már emeli a kerekét. Neki nem villantott bele a fék, látod? Mert nem olyan agresszív állat, mint te. Igen, ez igaz. Ez 86. Ja, ott nagyon vicces volt, mondom, elvállom szűkről, mert úgyse. Azért útba volt a gumi kifele. Tényleg? Majdnem tehát szembe ugye emiatt túloldalt is átsodródtam, úgyhogy nagyon vicces helyeken jártam. A második köröm szerintem nem a legjobb lettem. Nem, hát egyenesben sajnos. Egyébként a futómű, meg fék tekintetében is bőven elférne ebbe egy jobb motor. Tehát, hogy csak akkor már nem tudnánk ennyire adni, meg egyébként onnantól már nem tudnád budget autónak árulni, akkor már miért nincs benne nagyobb kijelző, meg miért nem. De én egy 1.5 DC-t el tudnék képzelni. Mondjuk egyébként azt nem. Vagy ugye, ha már a Stellantis csoportnál maradunk, mert ugye ez a Stellantis, és akkor a 1.5 HDI. Igen. Első kör 53,775. Egy tized. 1 perc 42,159. 1 tizedet kapott az első körön, és 4 tizeddel nyerte meg a két kört megint. Mondom, nekem ott mert az ott a második köröd akkor az meg volt. Az volt baj. Be volt csokoládézva. De akkor gyakorlatilag azért azt kijelenthetjük, hogy ezt az 53-6-7-et tud, mert te is 679-et mentél, meg 700 elejét, tehát nincs is egész egy tized. Tehát hát az is jobban rajtolt. Tehát milyen első kört mentem, ha rajtad kiveszünk? Hogy fér meg ennyi ego egy műsorban? Én azt nem értem gyakorlatilag. De nem így kéne a Form 1-eseknek is. Igen. De milyen első kört mentem, mi? Ugye, olyan első kört mentem, vagy hogy rajta lehagytak 4-en. Igen. Az nem számít, de milyen első kört? Mint amikor az Antonelli tudod, de odáig milyen szektorai voltak, igaz, hogy fölkenődött a falra? Igen. 17-tel gyorsabban kanyarodtam. Az. Mint Verspucken. Hallod, kitaláltam a full ego szöveget, megvertelek egy körön, de úgy, hogy sokkal jobban rajtoltam, mert 2-vel többen mentél. Mondom, hogy leveszük a rajtot, nagyon megvertelek. Milyen kör? Azt mondja, milyen első kört mentem? Mondom, annyi, hogy 2 körön már te nyertél. Nem egész 1 tizeddel kapták ki egy körön, és abból vagy 3-4 tized előny is kikörmölődött 2 körön. Valószínűleg ennyi van benne, hogyha ennyit tudtatok belerakni. Igen. Milyen a sztori? Hogy levegő. Biztonságos. Ez jó? Biztonságos. Jani nagyon dicsérte a súlyt, hogy azt érezni, hogy annyira nem nehéz. Könnyű, igen. Ezek a nagy magas oldalfalú gumikkal így csak maga alá gyűri, és szépen elfordul, nem ugrál össze-vissza, tehát alapvetően teljesen rendben van szerintem, amit el lehetett várni. Könyörgött azért, hogy itt menjünk vele? Hát nem, de igen. Erőbe azért szó-szó. Úgyhogy, de Jani egy 1.5-ös dízelmotort képzelt el bele. Az nem rossz, igen. És nem tudom, nekem is villogott kifele még a... Nem, pedig semmit nem trükkelült kikapcsolni az égvilágon. Pedig neked nem villogott, pont azt néztem. Nagyon érdekes. Még ezt megfejtjük, addig ti kaptok egy kis reklámot, és aztán jövünk vissza az M4-essel már is. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni, de hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszás listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Takarító robotok, takarítási szolgáltatások, CleanDroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. Na, a szín marad, vagy legalábbis nálam ez zöld, van akinél sárga, Jánosnál meg szürke, tudjuk. Csabi, azért is hozhattuk vissza az M4-est, mert hogy amikor ez új volt, akkor olyannál mentünk, aminek csak hátsó kerékhajtása volt, és ha jól tudom, ez összkerekes. Igen, Cabrio eleve nincsen csak összkerékhajtással, tehát az MX Drive-val lehet csak kapni a Cabriót.
Ennek köszönhetően ez az egyik legnehezebb kivitel. Nagyon szép, meg nagyon jó, de pont a kabrió kialakítás miatt, meg az összkerék miatt ez a legnehezebb, mint a kombi, mint az M3 kombi. Azon kívül műszakilag megegyezik, ugye ugyanúgy 510 lóerő, 650 Newton, ugye ez még a modell frissítés előtti. Ugyanazokat lehet benne kapcsolni, állítani. Úgy látom, ezen van néhány ilyen karbon kiegészítő, nagyon szép, nagyon jól néz ki egyébként. Meg hát a rendszámából látszik, hogy a Norbié, Csík Norbié, és hát szokás szerint eladó. A Homasi Takittel együtt, ami rajta. Nem, mindig be kell egyet szólnom. Igen, itt van velünk Norbi is. János, gyönyörű szép. Egyébként jól az van, hogy ráalkudnék, csak hát olyan számot mondani, hogy kiesnék a székből. Nekem nagyon tetszik az ülés is, egy ilyen világos, ugye én nem nagyon kedvelem, ha a sötét színű egy kabrió. Mire számíthatunk, mert egyébként összkerekes verzióból ugye inkább M3 touringokkal mentünk. Hát mert abból is csak összkerekes van. Igen, de hogy ez a kétkerekeshez képest nagyon nagy lépcsőfok lehet, vagy ahogy a Csabi mondta, ugye a súlya miatt meg óriás hátrányban lesz. Mire számítasz? Hát meg ugye 4-es van rajta, azért ennél van jobb gumi, meg talán jobbal is már mentünk. Tehát, hogy... Hát amikor a Coupé M4 volt itt, azon volt semi-slick. Azért mondom, hogy szerintem... De az hátsó kerekes igen, volt. Tehát hogy ez egy kicsi hátrány a gumi, meg a súly, és akkor ugye kettő együtt már szerintem nem a legjobb M4 idő lesz, meg M3, de azért közel kéne menni hozzá. De mentünk régen még a Puskának a régi M4 kabriójával. Azt nagyon könnyen meg tudjátok verni, mert azt sok mindennel meg jó, lehet. hát nem kell mindig olyan nagyon... Ja, nem kell magasra tenni a mércét. Annál szerintem sokkal jobbat fog menni. Igen. Mert az a te limbóba kikapnál. Hát nem kell alacsonyra tenni. Viszont te nyertél 2 körön. Igen? Hát, igen. Mert a csávó az második körbe. Figyelj, mentem. Elmentek kézni, hagyjad meg. Akkor menjél. Nagy szántóvető. Menjél, János. Csík Norbi barátunk már nagyon sok jó autóval meglepett minket és benneteket is, és azt is tudjuk, hogy a kabriók szerelmese. De azt azért mi sem gondoltuk volna, hogy egy ennyire szép és minden extrával felszerelt M4 kabrióval érkezik. Már sok M4 járt nálunk, sőt a korábbi M4-ből még kabrióval is mentünk már, de még a legújabb összkerekes kabrióval nem. Ugye a legfőbb különbség, hogy az M3 M4 modellek közül ez a legnehezebb, még a Touringnál is kb. 60 kg-mal, cserébe máshol van a súlypontja. Ugyanaz a soros 6 hengeres 3 literes erőforrás van benne, mint az összes többi legfrissebb M3 M4-ben, de mivel ez a modell még facelift előtti, így a teljesítménye csak 510 lóerő. Természetesen összkerék meghajtású, így 3,7 másodperc alatt képes állóhelyzetből 100-ra gyorsulni. De a különlegessége a rengeteg feláras extra és a gyönyörű karbonbetétek, valamint a különleges szín. Mondjuk ezektől pont nem megy jobban. Vajon mennyivel lesz lassabb, mint a mostani nagyon népszerű M3 Touring? Tényleg jól áll Jánosnak. Jól, bizony, ja, esküszöm. Hát akkor meg legyen már fiú. Az, amit sose járunk jól. Milyen jó váltásidő. Igen. 63, ami ugye pont a közepébe megy annak, amit a Taycan tudott a 73-mal, meg az összes többi 53-mal. Az beteg. Igen. Azt nem fogja tudni. Semmit ma. Nem. Igen. Nem is reális ahhoz hasonlítani. Elég halk. Manapság ugye egyre halkabbak. Ugye ha Sport Plus-ba rakod, akkor egy picit karakterekesen, meg van egy kipufogó, amit külön lehet még, de nem lesz olyan nagyon hangos. A mai zajemissziók már ezt se teszik lehetővé. Ja. Félre nem biztos, hogy baj, csak olyan szokatlan most, hogy olyan kicsit olyan visszafogottnak tűnik. Nézd, milyen szépen 4 kerékkel sodródik. Viszont 114, az igen, meg nagyon azért jó. Van, az meg haladós. Az meg jobb, mint amivel a Taycan át mertetek menni, mert ugye az a fékezni igen, mert ugye elcsúszott. Ez a gumi nem olyan rossz ám egyébként. Hát azt tudjuk, hogy utcai gumiból ezt szeretitek az egyik legjobban. Igen, ez az, ami így mindenre is jó. Igen. Ha megmelegszik, akkor ez is elég jó tapad egyébként. Hát kíváncsi vagyok, hogy a többi M3 M4-hez képest, M3 Touringhoz képest ez... Jó, azzal tudod, hogy volt, hogy abszolút BMW időt mentünk, tehát hogy ott meg őrületek tudnak előfordulni időnként. Igen, ez igaz. De szerintem az első kör 46,586, összidő 1 perc 27,991.
Nagyon nem rossz. Na, tekerd be a BMW-t. Köszi. Na, kérlek szépen. A faceliftes touring, a CS, meg az alap touring, és ez itt van még egy M4-ünk. Másodperc. Jó, hát de ez teljesen oké. Igen, a legjobb M4 időnk az 45.712, annál 8 tizeddel lassabb. De volt ilyen competition, amit már megver, tuningolt, hát az kár volt ezek szerint tuningolni. Jó, hát ezt sokszor láttuk már, hogy igen. Na, és a Jani féle kabrió, az meg ugye, az előzőből a kabrió kétkerékhajtással az 47.552. Tehát annál egy másodperc. Mondtam, hogy rá fogsz alkudni. Ülte. Nem marha jó kocsi. Nem volt tapadásom, de hogy mennyire kezes bárány, és valahogy nekem nagyon tetszik, hogy úgy hátrébb van egy kicsit a súlypontja. Olyan szépen lehet ebbe a minimális csúszásba menni. Hát itt is 4 kerék csúszás. Tehát, hogy olyan jó egyensúlya lett ettől, hogy így eszméletlen. Figyelj, 46.586, 1 másodperccel gyorsabb, mint a korábbi kétkerekes verzió, viszont van egy M4-ünk, ami 45.712-vel 8 tizeddel gyorsabb, de nagyon sok mindennél jobb, hát a 13. BMW idő, tehát nyilván nagyon sok M5-ös meg M3 van előtte. Mondom, most az elején nagyon nem volt, szerintem most már talán van egy picit tapadásom, az elejével volt gondom, hogy nem melegedett eléggé, majd Csabi szerintem most még jobb fog menni vele. Menj is nyugodtan, melegítsél. Melegíts szerintem még egy kört, mert még mindig nem volt az igazi. De hogy te, hogy milyen könnyen vezethető, az elmondom. Jól állt neked, Jani. Igen. Esküszöm, jól állt. Emlékszel az F-Type Jaguarra, az 575R-re? Annál 2,5 tizeddel lassabb, csak 2 körön. Hát de az megvan, de mondom, az kb. Megvan neki. Konkrétan az R8 VT Spider második idejénél, amikor már legalább az is egy kabrió, amikor azzal már jót mentetek, annál is csak 3,5 tizeddel lassabb 2 körön. Hát ugye az kb. Teljesítményben ugyanez, mert az is 510 ló. És csak hogy a mai forgatási napról tudjak valamit mondani, 2 tizeddel lassabb csak, mint a Taycan volt. 2 körön. Jó, a Taycanon meg ennyire. Gyorsabban mentél át, mint a Taycannal 2 vagy 3 km/h, mert nem kell félkezni, mert ezzel bátrabban átmertél menni. Hát megmondom, azon azért még ennél is, vagy ez nem rossz gumi egyébként utcára, csak ez pályára nem annyira. Igen. A Taycanon azért nem olyan gumi volt, a pályázós. Az is egy nagyon jó utcai gumi, de a Taycan azért ennél gyorsabb autó. De ez félelmetesen. Kár, hogy olyan drága autók ezek. Úgy vennék. Hát majd 5 év, 10 év múlva. Igen. Azt vettem még észre, de mondta Csabi, hogy azt fogadjam el, hogy egyébként meg nem hangos, vagy hogy ilyen nagyon visszafogott, és mondta, hogy ez már normák miatt ez ilyen is marad. Tehát majd észre fogod venni, hogy alig hallod a pályán. Hát jó, de erre ugye azért a Akrapovics és egyéb cégek kínálnak. Nyilván. Te hangot szeretnél. De hogy így szériában is azért jó pár kifogók jön alóla, és ahhoz képest, amit látsz, ahhoz képest a hang az tényleg nagyon visszafogott. De bent tök jó. Tehát én már manapság be kell valljam, nem szeretem a nagyon hangos sportkocsikat. Annyit üvöltött mögöttem autó, motor, hogy... És ez egy nagyon kellemesen brúmog. Tehát, hogy valljuk be, ezek már azért részben luxus autók. Így van. És ahhoz képest viszont zseniális, hogy tudnak menni. Igen. Tehát, hogy a tömegre is már nagyon messze vagyunk attól, ahol régen. És mégis ilyen könnyedén, gyorsan, tök jó tapadással. Ez ebben a finom csúszásban. Kifordulsz, és csak nyomod. És nézd meg, 114, és neked is annyi volt, és a Taycan 12 volt. Hát a Taycan nem tud annyival befordulni. Igen. Azért az nehezebb autó. Igen. Megmondom, nem még ennyire jó gumi se volt rajta. Tök furcsa egyébként, rengetegszer megkeresnek, hogy milyen autógumit vegyenek így, és mindenki mondja, akkor K2, és mindig mondom, hogy nem. Tehát, hogy utcára? Nem, hát utcára 4-es. 4-es, egyébként ez a gumi. Ezzel esőben is lehet jól. Kicsit elúsztatta. Kicsit szerintem elmelegedett a végére, már bele is váltott. Egyébként első kör 45,575. Egy másodperc. Összidő 1 perc 26,476. 1,5, tehát a második körébe is még tudod felet adni. Így viszont, elmondom neked, így 7 hellyel jobban áll a BMW között, tehát a 6. legjobb BMW, és most már nincs előtte M4, mert most már a korábbi M4-et megveri 2 tizeddel,
és most már csak a faceliftes, a CS, meg a sima M3 Touringok vannak előtte. Azért ez már nagyon más. Igen. Nagyon sok M5-öt megfogott. Azért ez 1 másodperces sokat számít, meg 45-ös idő az már azért nagyon ritka. A110R Turinival van EGA-ban, meg ha már az ma többször szóba került, nyilván hetekkel ezelőtt, a tuningolt Model 3 Performance. Kereken 1 másodperccel mentél gyorsabban egy körön, 45-575, és másfél lett az előnyöd 2 körön. Ez 7 helyet számított a BMW között is, most már ő a legjobb M4, és most már a szintjéből csak a 2 Touring veri meg, a M3, meg a CS. De hogy azokból is alig, mert azok 45-ös idők mind. Tehát a legjobb idő az 45-3, ez meg most 45-5. Azért az nincs messze. Az nagyon nincs messze. Főleg azt, ahogy mondtad, hogy a súly azért ennek óriási. Kicsit nehezebb, mint a Touring. Hát de ha megnézed, a legjobb BMW idő egy M5 Competition is 45-357, ez meg 575, tehát 2/10-re van a legjobb BMW-től. Nem semi-slicken. Nem, most nekem biztos, hogy jobb volt már a tapadásom. Meg te 4VD sportba mentél, én 4VD-ben, az gyorsabb alapvetően. Nem annyira játékos, de gyorsabb. Fú, nagyon. Ahhoz képest, hogy Cabrio, tényleg annyira szépen pontosan lehet irányítani. A fékezésnél érezni a tömegét, mert úgy lassabban áll meg, mint ahogy szeretnéd. Az első körben egyébként pont a sikánt kicsit túl is, nem ideálisan fordultam el, mert nem lassult annyira, és picit túlfékeztem, mert így már később, tehát íven nem tudtam elfékezni, a másik körben az jobb volt, úgyhogy abban egy icipici azért maradt szerintem. A többi helyen egész jó kijött. Neked is 114 volt az átmeneti, tehát gyorsabb, mint mondjuk a Taycannal, tehát a mai leggyorsabb átmenet, úgyhogy... Igen. Én ezt a gumit is, azért én ezt a gumit is szeretem, most a végére ilyen 50 fok körül, a bal hátsó volt csak 48, a többi 50-52, itt már egész jó tapad ez is, még egy picit tudna jobbat egyébként, és ez bírja is még. Ez iszonyat meglepő, hogy Janival pont azt beszéltük, hogy ez már azért inkább egy luxusautó felé megy, és mégis abszolút, tud, de hogyha átkapcsolgatod, akkor nézd meg, és élmény vele menni, hát figyelj, és nem csavarodik, nem nyekerészik. Ugyanolyan meglepő nekem, mint amikor a touringokkal mentek itt 45-öket, tehát azzal meg a fater el tudja vinni a családot, meg a gyereket, egyébként meg 45-öt. Igen, nem azért mondom, hogy ez elképesztő. Elképesztő, úgyhogy Jani, megértem, hogyha ez tetszik. Igen. Norbi, jól emlékszem, 12, igen? Na, akkor most búcsúzunk is. Köszönjük, hogy itt voltatok ezen a héten, és jövő héten leszünk természetesen, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok. Találkozunk, sziasztok! Van egy rossz hírem egyébként így a végére. Na. Mire lemegy az adás, már valószínűleg eladta. Ha valaki érdekel. Megvetted, jó van. Janinál lehet érdeklődni. A következő héten a Ford márka rajongói örülhetnek, hiszen lesz velünk itt egy 2012-es, még kimondani is fájdalmas, hogy már 13 éves egy gyönyörű állapotú Focus ST, ellene pedig egy nagyon különleges Shelby Mustang 350 GT, amelyben Performance Pack, Track Pack és minden egyéb van. Megpróbálunk rámenni a legjobb amerikai autóidőre. Tartsatok magyarul! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.